Üdvözlöm, Makáné Németh Krisztina vagyok. Szeretnék bemutatni egy újdonságot az internetes kommunikáció területéről. A következő kisfilmben figyelemmel kísérheti a TalkFusion egyedülálló szolgáltatását. Ennek megtekintése után kérem keressen meg az elérhetőségeim valamelyikét. TalkFusion. A legendás történet 3 évvel ezelőtt kezdődött egy hihetetlen vízióval és egy bámulatos termékkel. A kristálytiszta videó-e-mail sikere forradalmasította az emberek kommunikációját, és valóra váltotta az emberek pénzügyi függetlenségről szóló álmait. A TalkFusion lendületesen terjeszkedik az egész világon. Több mint 85 országban van jelen, és a világ egyik legnagyobb videótartalom szolgáltatójává fejlődött. A siker egy fantasztikus videó-e-mail termékkel kezdődött, amiből 7 új videokommunikációs eszközt fejlesztettek ki. Videó-e-mail, videoblog, videómegosztó, időzített videó-e-mail küldő, elektronikus űrlapkészítő, videokonferenciaterem, Fusion Wall, a 3-dimenziós közösségi oldal. Kiváló személyes használatra. A TalkFusion termékek lehetővé teszik a kapcsolattartást a családdal és a barátokkal. Ugye milyen jól hangzik? Ideális, nélkülözhetetlen eszköz az üzleti világban. Videokommunikációs eszközeink segítenek cégét ismertebbé tenni a piacon, kielégítik a megnövekedett vevői igényeket, és segítenek pénzt megtakarítani. Aki megismerte, megszerette és használja. Hihetetlenül népszerű. Most a világ első számú videokommunikációval foglalkozó cége megnyitotta kapuit mindenki előtt, hogy létrehozunk egy egységes, erős, világméretű csoportot. Ez a vízió lázba hozta a világot. 2 induló csomag tökéletes árérték aránnyal mindenkinek, bárhol a világon. Itt az idő, hogy megváltoztass az életed és része legyél a lendületnek. Kimagasló egyedi jövedelemrendszer, extra bónuszok és további pénzügyi lehetőségek. Az izgalomba hoz? Csatlakoztass embereket bármely országból, és építs egy valóban világméretű csapatot. Kész vagy az indulásra?